Mikrofon nem merem odarakni, sőt, az előbb azt mondták, hogy egy fülvédő nélkül közelébe sem menjek, mert azért lesz hangja. 13-4-et futott negyed mérföldön. Azért az megérne egy tapsot, nem? Fiúk, lányok, egy tapsot megér az a 13-4. Nagyon szépen köszönöm, és akkor hadd szóljon! Gratulálok, tényleg le a kalappal! Én eltöltöttem egy pár évet fegyveres testületeknél, és elég sok fegyveres elsütöttem már életem során, elég sok műszert elkozoltam. Ez élmény volt. Ez kimondottan egy élmény volt, egy kicsit most nehezebben hallok, mint előtte.